bonjour. Au cours de cette semaine, nous avons appris les articles définis et indéfinis au singulier et au pluriel. Aujourd'hui, nous allons revoir les articles et nous allons également apprendre le nom de quelques animaux sauvages. Az előző órákon már láthatták, hogy a francia nyelvben a főneveknek nemük van, hímneműek vagy nőneműek lehetnek. Amint a táblázatban is láthatják, a határozott névelő hímnemnél a Le, nőnemnél a la az et l'apostrophe pedig hímnemű és nőnemű főnév előtt is állhat, ha a szó magánhangzóval vagy néma, ki nem ejtett h-val kezdődik. Míg a magyar nyelvben a határozott névelő többes szám esetében nem változik, addig a franciában a többes számú határozott névelő minden esetben a szó nemétől függetlenül les, az egyes számú határozatlan névelők esetében szintén különbséget kell tennünk a hímnemű és a nőnemű főnevek között, amint azt a táblázatban is láthatják. A többes számú határozatlan névelőnek csak egy alakja létezik, akár hímnemű, akár nőnemű főnév előtt állnak. Ma a határozott és a határozatlan névelők tagadását fogjuk megismerni, hiszen a franciában nem mindegy, hogy tárgyas igét vagy nem tárgyas igét tagadunk. Pour commencer, nous allons voir une petite fille avec son père au zoo. La petite fille pose des questions à son père qui lui répond. Papa, qu'est-ce que c'est? Est-ce que ce sont des phoques? Non, ce ne sont pas des phoques. Ce sont des dauphins. Est-ce que les dauphins ont des pattes? Non, les dauphins n'ont pas de pattes. Les dauphins ont des nageoires. Est-ce que les dauphins sont blancs? Non, les dauphins ne sont pas blancs. Et là-bas, qu'est-ce que c'est? C'est un singe. Est-ce que le singe est faible? Non, le singe n'est pas faible. Il est fort. Est-ce que c'est un requin? Non, ce n'est pas un requin. C'est une raie. La raie n'est pas dangereuse. Az iménti szituációban egy kislányt és az édesapját láthatták az állatkertben. A kislány az állatokról kérdezgette az édesapját, aki válaszolt neki. A válaszokban hallhattak többes számú határozatlan névelőt, például a most látható mondatban. Ezek delfinek. Hallhatták a többes számú határozott névelőt is, a delfineknek nincs lábuk. Hallhattak továbbá egyes számú hímnemű határozatlan névelőt is, például ez egy majom. Egyes számú hímnemű határozott névelő is elhangzott, a majom nem gyenge. Végül hallhattak egyes számú nőnemű határozatlan névelőt is, például ez egy rája. Az egyes számú nőnemű határozott névelő is hallható volt, a rája nem veszélyes. Pour continuer, nous allons apprendre le nom de quelques animaux sauvages. Nous allons utiliser des articles définis et indéfinis. Qu'est-ce que c'est? C'est un phoque. Le phoque est rapide. Il n'est pas dangereux. Qu'est-ce que c'est? C'est un singe. Le singe est fort. Il est dangereux. Qu'est-ce que c'est? C'est un ours polaire. L'ours polaire est rapide. Il est dangereux. Qu'est-ce que c'est? C'est une raie. La raie est rapide. Elle n'est pas dangereuse. Qu'est-ce que c'est? C'est un dauphin. Le dauphin est grand. Il n'est pas dangereux. Qu'est-ce que c'est? C'est un requin. Le requin est rapide. Il est dangereux. Az iménti képeken, illetve a példamondatokkal szemléltettük a határozott és határozatlan névelők közötti különbséget. A képernyőn épp egy hímnemű határozatlan névelőt láthatnak. A most látható mondatban egy nőnemű határozatlan névelő szerepel. Most figyeljék meg az egyes számú hímnemű határozott névelőt. Végül pedig lássuk az egyes számú nőnemű határozott névelőt. Au cours des leçons suivantes, nous allons apprendre quelque chose de nouveau. Ezen a héten megtanulhatták tehát a névelőket, a következő órán pedig valami újat fognak tanulni, ami a nyelvtant és a szókincset illeti. Merci beaucoup pour votre attention, à bientôt. Et d'ici là, n'oubliez pas de consulter notre site internet www.m5tv.hu.